Megalázzák. Megaláz, akkor én is átmutatom a segget. Segítség! Mit ne csináljak? Mit ne csináljak? Személyigazolványát adja ide! Felszólítom! Jó, értem. Jó, adja ide a személyigazolványát! Csak beszélni érthetően. Szúróvágó eszköz, van-e Nincs. magának, Kálmán? Nincs. Ki kéri le? Itt lakcímigazolók. Át fogom nézni a ruházatát. Parancsoljon. Azt, ha megengedi, akkor majd én kinyitom. Kinyitott? Idáig nincs nálam szúróvágó eszköz, nem szeretném, hogyha ezután oda kerülne. Nem fog oda kerülni. Akkor miért turkál bele? Nem nyúltam bele? Hívjunk egy pszichiátert neki, mert úgy látszik szükség van rá. Maga orvos? Miért gondolja, hogy pszichiáterre van Mi a szüksége? baja? Mi ez a stílus? Kamerázom, mert nem járulok hozzá! Lezárják az egész várost. De kamerázhatok, jogom van kamerázni, de jogom van kamerázni. És ne idegeskedjen, mert ahhoz nincsen joga. Maga a rendőr, magának a dolgát kell csinálnia, és nem lehet indulatos, oké? Nullások? Mire? Nem tudjuk. Vigyétek be, igen, vigyenek be. Ne haragudjon, mi a száma? Mi az, hogy vigyenek be? Miért vigyenek be? Mit csináltunk? Miért mondja azt, hogy vigyenek be? Mi a száma? 83991. 83991. A mi drága büszke rendőrségünk. Szolgálnak és védenek. Vigyétek be őket. Nagyon királyok vagytok. Kicsit kisebbre, hogy Hitlerhez hasonlítson. Bunkók. Gyertek, igazoltassatok még! Még csak 8-szor igazoltattak, ti is igazoltassatok! Nézzétek meg, hogy nincs a seggembe! Rohadt privékek, basszátok meg! Nemzeti ünnep! Hányszor kell igazoltatni az Gyere, itt egy atombomba a seggembe, keresd meg! Vegyetek föl! Közellenség vagyok, bassz meg, le foglak lőni! Bomba van nálunk! Hogy bepőccent a kis köpcös, amíg kamerázok. Jó volt? Mindent fölvettem. Mindent. Az se kijárat, basszátok meg!